Sziasztok, én Csoni vagyok, ti pedig az EasyRider.hu YouTube csatornáját nézitek. A mai videóban az Eleglide M2-es modelljéről lesz szó, amit itt láthattok a hátam mögött. Ez az Eleglide vadi új modellje, múlt héten dobták piacra. Erről csinálom a mai videót. A szokásos menetrendet fogjuk követni. Először kicsomagolom, majd összeszerelem, elmondom a specifikációkat, amit érdemes tudni erről a kerékpárról. Aztán persze megyünk vele egy tesztkört, a végén összegzem, elmondom, hogy mik a pozitív és a negatív tapasztalataim ezzel az e-bike-kal kapcsolatban. A videó alatt megtaláljátok majd a linket, ahol a lehető legolcsóbb módon tudjátok ezt az e-bike-ot megvásárolni, úgyhogy nincs más hátra, mint előre, tartsatok velem ma is! A kerékpárt a Geekbuying, ahogy minden esetben a DPD futárszolgálattal küldi, és nem kellett rá sokáig várnom, 4 munkanap alatt megkaptam. Egyébként általában ennyi szokott lenni, amíg ideér a lengyelországi raktárból. Ahogy láthatjátok, alaposan becsomagolták az M2-t is, rengeteg polisztirol meg kartonpapír darab védi a sérülésektől, és gyors kötözőkkel vannak az alkatrészek egymáshoz rögzítve. Ezúttal akadt egy kis segítségem is, szóval sikerült egy fél óra alatt kicsomagolni és összeszerelni menetkész állapotra. Egyébként, ahogy szinte az összes ilyen e-bike majdnem teljesen össze van rakva, nekünk csupán a kormányt, a nyerget, az első kereket, a tárcsaféket, a pedálokat, a váltóvédőt és a prizmákat kell felszerelnünk. Az Eleglide egy igen népszerű kínai gyártó, jelenleg 7 elektromos kerékpárjuk van forgalomban, mindegyiket megtaláljátok és megvásárolhatjátok az eleglide.hu weboldalon keresztül a geekbuying.com-ról. A gyártó legújabb modellje az M2-es, ami az M1, illetve az M1 Plus egy továbbfejlesztett változata. Itt láthatjátok, hogy mi változott az M1-hez képest. Nagyobb lett a motor nyomatéka és a csúcs teljesítménye, erősebb akkumulátort kapott, ami ugye értelemszerűen meghosszabbítja a hatótávolságát is. Mechanikus tárcsafékek helyett immáron hidraulikus tárcsafékeink vannak, a váltó 21 sebességesről 24 sebességesre változott, és kapunk egy applikációt is mellé, aminek hát igazából nem sok értelme van, de a későbbiekben majd beszélek erről is. A váz nagyon szépre sikerült, nekem már az M1-es is nagyon tetszett egyébként, de az M2-es talán még szebb ezzel a fekete-piros színkombinációval. 250 wattos hátsó hub motorral rendelkezik, a maximális teljesítménye 540 watt, a nyomatéka pedig 55 Nm. Az akkumulátor kapacitása 540 Wh, amivel a gyár szerint 125 km-t tudunk megtenni. Természetesen ennyi soha nem fog összejönni, de le fogom tesztelni, hogy az én esetemben hány kilométert jelent ez valójában. Levehető az aksi, van rajta egy kapcsoló és egy gomb, amivel a töltöttség állapotát tudjuk ellenőrizni. A mechanikus tárcsafékeket hidraulikusra cserélték, amivel nagyobb fékerőt érhetünk el, és finomabb, precízebb, mint a mechanikus, mert könnyebben szabályozható a fékereje. 27,5 colos Kenda gyártmányú gumiabroncsai vannak, ezek nem defektűrűek, tehát szerintem érdemes őket lecserélni. Elől van egy teleszkóp is rajta, aminek az érdekessége, hogy fokozatosan állítható, 8 fokozat van rajta, így tudjuk a rugó útját állítani, a leghosszabb 100 mm. A vezetékelés most szépen meg lett oldva, nincsenek szanaszétlifegő kábelek, itt az elején össze vannak szépen fogva, majd a vázon belül futnak egészen a kontrollerig. Csak a fék és a váltó bovdenei kerültek ide kívülre a váz alá. Egy teljesen alapbelépő szintű nyereg van rajta, hosszú távon nem túlzottan kényelmes, úgyhogy ha gondoljátok, akkor csere. Hátsó világítás nincs, az első világítás viszont teljesen rendben van, a kontrolleren az alsó gombbal tudjátok ki- és bekapcsolni. Mutatom a kormányt, balról jobbra haladva. Gyárilag ezt a markolatot adják hozzá, aminek ezek miatt a rüccik miatt nagyon kényelmetlen a fogása, szóval ez eleve kuka. Mellette találjuk az első váltókart, majd a kijelzőt, ami
teljesen megjegyezik az M1-es kijelzőjével, annyi különbséggel, hogy ez már Bluetooth-on keresztül vezérelhető egy applikáció segítségével. Másik oldalon egy csengő, meg a hátsó váltókar található, meg a hátsó fék. Essen néhány szó a kijelzőről. Fent található a bekapcsoló gombja, ezt 2 másodpercig kell nyomva tartani, és akkor így kapcsol be. Plusz és mínusz gombokkal lehet a pedálrásegítés vagy a gázkar fokozatait állítani 1-től 5-ig, és 0-ra is lehet kapcsolni, akkor teljesen kikapcsol az elektromotor, és normál kerékpárként tudjuk használni. Az alsó gombnak 3 funkciója is van. Rövid nyomással az első fényszórót lehet be- és kikapcsolni. Ha 2-szer nyomjuk meg, akkor a trip és az odométer között tudok váltani, és ha folyamatosan nyomva tartom ezt a gombot, akkor bekapcsol a sétamód, ami egy ilyen állandó 6 km/h sebességgel mozgatja a bringát, és a fékkar behúzásával tudom inaktiválni ezt az üzemmódot. Ahogy a videóban már korábban említettem, mindenképpen akartam csinálni egy ilyen hatótávtesztet, és kíváncsi voltam nagyon ennek a tesztnek a végeredményére, hogy mennyire valós ez a 125 km-es gyári adat, és mennyire fogok ettől elmaradni a gyakorlatban. Még egyszer szeretném hangsúlyozni, hogy a gyári adatokat kb. Úgy állapítják meg, hogy fognak egy 70 kilós kínai embert, szépen ráültetik a bringára, és 2-es fokozatban az olyan 15 km/h sebesség mellett, teljes szélcsendben, sík terepen, mindenféle emelkedő nélkül, folyamatosan tartva ezt a 15 km/h sebességet, tehát gyorsítás és lassítás nélkül, és a gázkart egyáltalán nem használva érik el ezt a 125 km-es hatótávot. Na, én ezzel szemben igyekeztem úgy tesztelni a gépet, ahogy ezt a valós életben használni fogjuk. Egy 70 km-es túrára mentem, a bal felső sarokban látjátok a túra útvonalat, ez körülbelül ilyen 70 km, van benne város, falu, földút, emelkedők, összesen 288 méter szintemelkedés, és azt úgy csináltam meg, hogy ilyen átlag 20 km/h teljesítettem a túrát, 3 óra 23 perc alatt értem vissza a kiinduló ponthoz. De már eleve kioldottam a gyári 25 km/h végsebesség határát, így 32 km/h tudtam maximálisan közlekedni. Elég sok helyen használtam a gázkart is, amit ugye mellékeltek a csomagban, ez gyárilag nincsen felszerelve. Na és mi lett a teszt végeredménye? Nos, mivel eléggé meghajtottam az M2-est, elfáradt az akkumulátor is, kb. 62 km megtétele után mondta azt, hogy off. Az utolsó 8 km, tehát rásegítés nélkül normál üzemmódban tettem meg. Nagyjából tehát a gyári adat felét sikerült megtenni, kb. Egyébként erre is számítottam, úgyhogy megfelelt a várakozásaimnak, de hozzá kell tenni, hogy ahol lehetett, ott a végsebességgel mentem, tehát 32 km/h-val, gyakran használtam a gázkart, szóval nem kiméltem egyáltalán. Utólag rájöttem, hogy ha keményebbre lettek volna a gumik fújva, nagyjából olyan 2 bárra fújtam őket fel, az lehet, hogy pár kilométert még jelentett volna. 82 kg vagyok egyébként, nyilván ez is számít, meg sok helyen nagy volt az ellenszél, ez is befolyásolja, de én összességében ezt az értéket jónak mondanám. Akik még nem ismerik az elektromos kerékpárok világát, azoknak néhány mondatban elmondom, hogy ezek az olcsóbb kategóriás e-bike-ok, ha a rásegítés módját vesszük alapul, akkor úgynevezett pedálszenzort használnak.
Pedálszenzor egy nagyon egyszerű kis kütyű, annyi a dolga, hogy amikor elkezdünk tekerni, akkor ő bekapcsolja az elektromotort, és a sebességfokozat függvényében adagolja rá az energiát. Itt látható, hogy az M2-es az egyes sebességfokozatokban mennyit segít rá a tekerésre. Ha egyes fokozatban vagyunk, akkor a végsebesség 12 km/h, 2-es fokozatban 16 km/h, 3-asban 20 km/h, 4-esben 23 km/h, 5-ösben meg 25 km/h lenne, de én ugye feloldottam ezt a végsebességet, úgyhogy itt 5-ös fokozatban 32 km/h-ig segít rá az elektromotor, utána egyszerűen lekapcsol és nem engedi, hogy rásegítéssel vagy gázkar segítségével 32 fölé menjünk. Természetesen rá tudunk erre segíteni még pluszban, tehát hogyha tekerjük a gépet, akkor az gyorsabb is lehet, de úgy nagyjából ennyi. Itt említeném meg, hogy ha feloldjuk a sebességkorlátozást és 32 km/h-val megyünk, és vagy felszereljük a gázkart, onnantól az Eleg-Lite M2 jogilag már nem elektromos kerékpár, hanem segédmotoros kerékpár. Ugye ez azért van, mert a jogszabály Magyarországon úgy szól, hogy ha a teljesítmény meghaladja 300 wattot, és a motor a pedáltól függetlenül is képes önállóan hajtani a járművet, esetünkben ugye a gázkarral, továbbá ha a motor 25 km/h-nál nagyobb sebességre képes, akkor az ő hivatalos besorolása már segédmotoros kerékpár, így kell rá jogosítvány, segédmotor vagy a B-s jogosítvány szükséges hozzá, továbbá előírás még egy sisak, és a kötelező biztosítást is meg kell rá kötni, ami mondjuk egy 3-4 ezer forint általában évente. Több mint 100 km megtétele után lássuk akkor, hogy milyenek a benyomásaim az Eleg-Lite M2-esről. Az a jó, hogy több pozitívumot tudok felsorolni, mint negatívumot. Pozitívum mindenképpen az, hogy egy önálló mountain bike-ként is megállja a helyét az M2, mert ezzel a 24 sebességfokozatú Shimano váltóval motor nélkül is ugye próbáltam teljesen jól, tehát használható kerékpár, úgyhogy ha kifogy alulunk az energia, akkor is szépen haza tudunk vele tekerni. Pozitívum a nagyon szép váz, akkumulátor nélkül lesz 22 kg, ez annyi, mint egy normál alulváros Monti, az 55 Nm nyomatékú motor, ez elég erős, szépen felmegy az emelkedőkön, tehát ez a motor teljesítmény bőven elegendő mindenre. Nagyon jó a hidraulikus tárcsafék, amivel nagyon ritkán találkozni ebben a szegmensben, úgyhogy ez is pozitívum mindenképp, és én a hatótávot is annak mondanám, ez nálam teljesen rendben van, kb. Ennyit vártam tőle, szóval 60-80 km-t simán el fogunk tudni vele menni, mindenféle körülmények között. A negatívumok meg olyan dolgok, amik könnyen orvosolhatóak, ilyen például a markolat, ami nekem nagyon kényelmetlen, ugyanígy a nyereg is. Azt mondanám, hogy egy magasabb embernek egy kormánymagasító mindenféleképpen kelleni fog. Nálam is már határeset. Én a tankrollomra raktam is, egyébként, hogy sokkal kényelmesebb használni, egyenesebb a hátad, szóval hosszú távon sokkal jobb. De így összességében nekem nagyon tetszik ez a bringa, ennyi pénzt mindenképpen megér, ennyi pénzért nem nagyon fogtok kapni hasonló kategóriájú bringát, ami ilyen felszereltséggel rendelkezik.
Hát jó, nem adtak hozzá sárvédőt, nem adtak hozzá hátsó lámpát, de igazából ezeket is meg lehet külön vásárolni, úgyhogy nem tartom ezt olyan nagy problémának. Úgyhogy összességében 5-ösre értékelném ezt a kerékpárt. Vegyétek, használjátok, nagyon jó. Ezek voltak tehát a tapasztalataim és a benyomásaim az Eleglide M2-essel kapcsolatban, úgyhogy összességében azt tudom mondani, hogy egy nagyon jó ár-értékarányú e-bike-ról van szó, teljesen elégedett voltam vele. Az M1 Plushoz képest is történt fejlődés, és azt tapasztalom, hogy a kínaiak egyre jobb e-bike-okat fejlesztenek. Oké, vannak még ilyen apró hibák, mint a markolat vagy a nyereg, de azt gondolom, hogy ezek a dolgok cserélhetők, lehet rá venni jobbakat. Igazából a lényeg megvan, ilyen kis apró fejlesztések kellenek még rá, és akkor szerintem egy teljesen jól használható bringánk lesz. Ha szeretnétek kipróbálni az Eleglide M2-est, akkor az eleglide.hu oldalon van egy tesztvezetés menüpont, azt töltsétek ki, és akkor tudunk időpontot egyeztetni, el tudtok hozzám jönni, kipróbálni az Eleglide M2-est. Végül, ha szeretnétek egy ilyet, akkor a videó alatt a leírásban meg fogjátok találni a kuponkódot és a linket, meg az árat is, az éppen aktuális árat, hát ez nyilván az euró árfolyamától függ, de megpróbálom ezt majd mindig aktualizálni a leírásban. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, és azt kérem, hogy ha vásároltok, akkor mielőtt a Geekbuying oldalára kerültök, mindenképpen ez a link legyen az utolsó, tehát ez vigyen rá a geekbuying.com oldalra. Ezzel támogatjátok a munkámat, és segítetek hozzá ahhoz, hogy újabb ilyen kínai e-bike-os videókat gyárthassak. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, remélem tetszett, hamarosan remélhetőleg újabb videóval jelentkezem. Addig és sziasztok!